További szép napot, viszlát! Ki ez? De meg ki vagy, és mit csinálsz a helyemen? Matyi vagyok. Erre vártam ennyit. Úgy értettem, mit csinálsz itt? Egy másik üzletből küldtek át, hogy besegítsek neked. Szórakozol vele? Besegíteni? Nekem? Tudod, hogy ki vagyok? Tudom, nagy TikTok sztár. Mindenki rólad beszél. Marci így, Marci úgy, de senki nem beszél Matyiról. Te most komolyan egyes szem harmadik szemében beszéltél magadról? Matyi nem köteles neked válaszolni. Matyi mostantól itt dolgozik. Mármint csak minden második pénteken délután, mert tényleg csak besegítek, de akkor nagyon itt leszek, és pokollá fogom tenni az életed. Minek hozták ide ezt a Matyit? Mindent tönkretett. Hogyan szabadulhatnék meg tőle? Írd meg kommentben, és egyet kiválasztok, és úgy fog folytatódni a történet. A második részét kövess be.